A többszörös személyiségről fogok ebben a videóban beszélni, amit nagyon sokan összetévesztenek a szkizofréniával, de az egy teljesen más kórállapot. Hiszen a többszörös személyiségnél az merül föl, hogy egy személyen belül több személyiség rész található, ezeket alter egóknak hívják, és ezek az alter egók amnéziások lehetnek egymásra, tehát az egy egyénen belüli személyiség részek nem tudnak egymásról, vagy bizonyos dolgokat nem tudnak egymásról. Lehet, hogy az egyik személyiség, az például életkorban is eltér, viselkedésben is, gesztusvilágban, hanghordozásban a másik személyiség állapottól. Egyébként nincs meghatározva, hogy hány személyiség állapota lehet egy embernek, tehát leírtak már a klinikumban olyat, hogy 3, 4, 5 vagy akár több személyiséggel is rendelkezhet valaki. Ezt egyébként multiplex személyiségnek nevezzük, vagy pedig a modernebb nevén disszociatív identitászavarnak. Ugye a szkizofrénia az egy olyan betegség, amely esetében halucinációk és téveszmék, szétesett gondolkodás, viselkedés, negatív tünetek jelennek meg, tehát látható, hogy ez valójában teljesen más, mint a többszörös személyiség. Felmerülhet a kérdés, hogy ezek a különböző személyiségállapotok, amiket látunk egy egyénen belül, ez nem-e valami színjátszás, szimuláció következménye-e? De a klinikai vizsgálatok megállapítják, hogy valóban léteznek ezek az elkülönült személyiségállapotok, hiszen ha egy úgynevezett EEG készüléket rakunk a fejbőrre, amin megvizsgálhatóak az agyhullámok és ezáltal az agyműködés bizonyos paraméterei, akkor amikor az adott illető személyiséget vált, úgymond egy másik személyiség, alter ego kerül előtérbe, akkor megváltoznak az agyhullámok is, tehát látható, mérhető ez a változás is. Amikor így vált az illető, ez sokszor egyébként fokozott feszültség vagy stressz hatására történik, és ezek a személyiség állapotok eltérhetnek egymástól, ugye viselkedéses jegyekben, beszédstílusban, gesztushasználatban, olyat is megfigyeltek, hogy nyelvhasználatban. Például az egyik személyiség tudott, mondjuk franciául, a másik személyiségállapot pedig nem tudott. És hát nyilván valójában maga a személy az tud franciául, csak itt az az érdekes, hogy az egyik személyiségállapotban ez a tudás meg tud nyilvánulni, a másik személyiségállapotban pedig nem. Másféle emlékekhez férnek hozzá ezek a különböző személyiségállapotok. Tehát rengeteg ilyen eltérés van a személyiségállapotok között. A disszociatív identitászavar kialakulásának hátterében nagyon súlyos korai gyermekkori traumák, vagy traumák halmozódásai figyelhetők meg. Ez akár lehet súlyos testi vagy szexuális bántalmazás is. Az ilyen páciensek anamnézisében ezek nagyon gyakran megtalálhatók. De önmagában, ha valaki súlyos traumákat szenved el, attól még nem kell úgymond, hogy így meghasadjon a személyisége, hanem az is kell hozzá, hogy ne legyen neki egy olyan kapcsolata sem, amely megnyugtató, és amelybe úgymond tudna kapaszkodni, hanem egyedül marad ezzel a traumatikus élménnyel, és ezt nem bírja a személyiség elhordozni, ezért létrehoz egy másik személyiséget, egy alter egót, amely adott esetben például nem is tud a traumatikus eseményről, és ez gyakorlatilag egy ilyen túlélésként jön létre, hogy egy olyan személyiség, aki nem tud a traumáról, másképp tud viselkedni, és tulajdonképpen ez így kompenzálni próbálja az elszenvedett traumát. Amit még fontos említeni, hogy valójában ezeknek a pácienseknek nem több személyiségük van, hanem egy sincs. Tehát igazából nem az történik, hogy több valós személyiség állapot jön létre, hanem volt egy személyiség, amely földarabolódott több részszemélyiségre, és ez okozza a nehézségeket. Egyébként nincsen specifikus módszer a kezelésére. Nyilván, mivel itt traumával dolgoznak, úgyhogy a
trauma fókuszú terápiák fontosak lehetnek, illetve maga a kezelő szakember és a páciens közötti viszony, a kapcsolat is nagyon fontossá válik, és nagyon meg kell alapozni ezt a kapcsolatot, de ez egy nagyon-nagyon hosszú távú terápiás folyamatra lehet számítani egy ilyen betegség esetében.